2007. augusztus 1-ével helyezett ide a gyulafehérvári római katolikus érsek, dr. Jakubinyi György. Bementem az iskolába, és elmondtam, hogy én ki vagyok, és akkor a gyerekek egyből köszöntek. Azt mondták, dicsértessék Jézus Krisztus. És még azt is mondták, hogy Po bácsi. És én ezt úgy igazán magyarul hallottam, és rögtön magyarul kezdtem el beszélni. És akkor döbbentem meg, amikor 2-3 mondat után csak ilyen fagyasztott halszemek néztek rám vissza, senki semmit nem értett. És akkor mondták el a gyerekek, hogy ők nem tudnak semmit magyarul. Hát akkor nézzük a neveket, a névsort. És jöttek a nevek: Dénes, Denisza, Székely, Szerdzsú, Szabó, Róbert. Magyar gyerek. Na, Robi, és kérdeztem tőle valamit magyarul. Mire válaszol Poftin? Helyben vagyok.